Ezekben a hegységekben legtöbbször nincsen térerő, sötétek, vadak a körülmények, van, hogy nincsen élelmiszer, nem tudtok utánpótlást szerezni. A Divide ez egy olyan élmény marad, ami független az eredménytől, meg hogy milyen helyen értem be, egy olyan bringás sportélmény, amit szerintem sehol máshol nem lehet megszerezni. Vagy legalábbis én az elmúlt 20-25 évben, mióta bringázom, meg sem sikerült közelíteni. Bármennyi felkészülést rakhat az ember ebbe, ugye az a kihívás ebben a versenyben, hogy sosem lehet biztos az ember, hogy ezt végigcsinálja. Kusz Mátyás vagyok, és tavaly feladtam a Divide-ot. Hát az, hogy éltem meg, az, hogy ki kell szállnom a Divide-ból, az egy ilyen nagyon vegyes érzés. Alapvetően már így az első nap estén éreztem azt, hogy probléma lesz a hátammal, amit így tényleg évekre visszamenőleg tudtam, tehát hogy nem volt semennyire meglepetés. Úgyhogy a második nap gyakorlatilag volt időm azon gondolkozni, miközben a második 200 kilométert tettem meg nagyjából, hogy kiszálljak-e vagy sem, hogy mik lesznek ennek a következményei mondjuk így a saját lelki világomra nézve. De én azt gondolom, hogy viszonylag pozitívan tudtam kiszállni az egészből, mert hiszen én azt gondolom, hogy mindenki hibázik. Fontos az, hogy felismerjük azt, hogyha valamit rosszul csináltunk, és tanuljunk belőle, és tudjunk belőle fejlődni vagy javítani. A Divide-ról, illetve specifikusan a Hungarian Divide-ról azt érdemes tudni, hogy ugye a keleti határtól a nyugati határig megy, vagy pedig fordítva, ugye ez minden évben változik az iránya, és ez egy ilyen 1400 kilométeres verseny, aminek nagy részt terepen megy, legalábbis időben, mert hogy távban 50-50% nagyjából a terep és az országútnak az aránya, viszont mivel ugye aszfalton sokkal gyorsabban megyünk, ezért az időbeli aránya az akár ilyen 1/4, 3/4 vagy valami hasonló is lehet. Ugye a terepen sokkal lassabb az embernek az átlagsebessége. És amiben különbözik még egy általános kerékpárversenytől, hogy ugye itt ez egy ilyen self-supported túra verseny, tehát gyakorlatilag az van, hogy ki van jelölve egy GPS nyomvonal, egy csigavonal, és végig kell követnünk. A szint a másik nagy kihívás benne, mert hogy ilyen 24 000 méter szint van benne nagyjából, és hát a másik fő kihívás tényleg az, hogy a versenyzőnek nem szabad külső segítséget elfogadnia. Kicsit hirtelen jött egyébként, a tavalyi nem volt mögötte, nem azt mondom, hogy tudatos felkészülés, de nem olyan hosszú, mint most. Ugye azt hiszem 3 hónap előtte találta ki, hogy el fog menni. Nyilván izgultam, mert hogy sose csinált még ilyet, viszont annyira maximalista mindenbe, és annyira oda teszi magát, hogy igazából semmi kétségem nem volt afelől egyébként, hogy ezt végig fogja csinálni, végig fog menni. Először paráztam amiatt, hogy ez a sátorban vagy függőágyban alvás, aztán rájöttem, hogy igazából állandóan ezt csinálja, szóval ez sem lesz egy új keletű dolog. Az egyetlen, ami nagyon fura volt, hogy nem tudom őt szupportálni, mert hogy ugye ez egy abszolút önállátó verseny. Úgyhogy bíztam benne, és nagyon klassz dolognak tartottam, hogy elindul.
Amiben biztos voltam, hogy egy jobban struktúrált edzésterv kell, amit így sikerült is a Simon Balázsral, aki amúgy így a fitter nálunk, tehát a kerékpár beállítást végzi a Bringalandban. Ugye edző is, és az ő segítségével, útmutatásával kezdtem el készülni. Az megint más kérdés, hogy mondjuk az alvással hogy bánik az ember, mert az szintén szerintem nagyon változó az, hogy kinek mennyi az alvásigénye. Ugye vannak olyan teljesítők, akik nagyon-nagyon hosszú etapokat mennek, tehát akár ilyen 30 vagy akár 40 órás etapot is egyben, és utána alszanak egy nagyon-nagyon keveset. Én nem hiszem, hogy azt meg fogom tudni csinálni. Tehát a teljesítés az én oldalamról inkább az, hogy megpróbálom az ébren töltött időt minél gyorsabban menni, és a lehetőségekhez képest nyilván az nem sok, de hogy egy ilyen 4 és 6 óra közötti alvást belőni valahogy egy ilyen 24 órás etapra. Azért sokkal erősebben, jobban, felkészültebben válok neki, mint az előző évben, de ugyanúgy, ahogy az előző évben, most sem tudom azt, hogy ez vajon elég lesz-e hozzá, illetve hogy mihez lesz elég. Ha versenyzel, és itt tényleg azt méregeted valaki versenyző, ez egy túra, de teljesítmény alapon csinálod, és azt méregeted valakivel, hogy te 6. vagy 7., ha ezt csinálod, ezt el tudod dönteni magadról, vagy 20. vagy 21., az unfair ebben a műfajban teljesen elfogadhatatlan, ha te olyan segítséget veszel igénybe, amit más nem. Pánkúton van az első checkpoint, ott van egy teljesítési, vagy hát egy időlimit, amit meg lehet érkezni. Igen, ha nem vagy ott, akkor nem csak a pecsétet nem kapod meg, hanem akkor nem veszed teljesítője az eventnek hivatalosan a végén. Szóval, hogy ezek ilyen zárás érvényűek. Ezekben a hegységekben legtöbbször nincsen térerő, sötétek, vadak a körülmények, van, hogy nincsen élelmiszer, nem tudtok utánpótlást szerezni. Onnan fogunk indulni a 2 vízszározó között van egy ilyen kis bekötő út, 2 szarvas lesz a rajtvonal, és 100-an ide, 100-an oda, fel fogtok állni a a 2 oldalára, és elindulunk. Egy dolgot kérek, volt egy ilyen megjegyzés, elbagatelizáltam, de hát végül is biztos van ennek lényege, de nem sietsz, akkor létszik, add át a helyed abban elsősorban annak, aki siet. Itt van egy emelkedő az elején, a 78%-a a mezőnynek tolni fogja a biciklit, és olyan lesz, hogy aki leszáll először, mögötte mindenki leszáll. Szóval szerintem be lehet érni top 10, de úgy, hogy utolsónak tolod föl, szóval hogyha véletlenül lemaradsz, akkor ne az legyen, hogy így megy a vállazás. Jó? Tudtam nagyjából, hogy ki az, akire így kell figyelni azt, hogy mennyire erős, meg hogy megpróbálni esetleg vele menni, és mondjuk vele fejezni be így az egész távot, tehát hogy meg volt az, hogy kire kell figyelni. De közülük így mindenki nagyon erősen kezdett, amit így nem is nagyon tudtam hova rakni, mert ott volt így tényleg az első pár órában, hogy az volt bennem, hogy ha ők tényleg ennyire erősen mennek, akkor tényleg semmi esélyem a jó helyezésre. Nyilván ennek ellenére az egész a befejezését azt ugyanúgy szerettem volna csinálni, tehát hogy azt nem raktam félre, hanem inkább az első pár 2-3 óra után volt az, hogy akkor azt csináltam, amit igazából szerettem volna az elejétől kezdve, hogy jó, akkor easy, és menni egy olyan tempót, ami nekem megfelelő.
Hát így azért látszott, hogy az észak-magyarországi települések azok nem egy olyan állapotban vannak, mint a én általában sokat bringáztam Zalaegerszeg környékén, Somogyban, és bár Somogy sem a legfelkapottabb vidékek közé tartozik, de tényleg Észak-Magyarországon nagyon sok olyan hely volt, ami ilyen mély szegénységben élő emberek, látszott, hogy gyakorlatilag nagyon sok embernek nagyon semmilyen nincsen, amit így elég nehéz volt megélni úgy, hogy átmegyünk ott a nem tudom, több milliós bringákkal sok esetben. Mondom apának, hogy jönnek a sok biciklisák, letekerném őket ezeket könnyen. A biciklin van, hogy elhúznak mellettük is. Mondd el megint, elmennénk tőlük is. Brandon, te is? Igen. Simán lehagyod őket. De azért ők nagyon lassúak, nem? Hát persze, lehagynám őket, mert csiga lassan. Én nagy biciklivel is lehagynánk. Úgy neki nyugodtan. Én nagy biciklivel. Egy tekerés lehagyom őket. Én mindjárt futok. Bácsi Ronaldo is jön. Hajrá, Mátyás! Sikerült egy kicsit visszavennünk, úgyhogy alapvetően a közérzetemre is egy jó hatásra volt. Tettem, ittam folyamatosan, és próbáltam ilyen 170 watton tartani, ami nyilván lassabb volt, mint az eleje, de az elején lévő tempót az valószínűleg nem bírtam volna tovább tartani. Terv szerint még egy 100-ast azért legalább le akarok húzni, de hát az attól is függ, a CP1-hez hogy érek oda. Milyen kaja lesz, hol sikerül enni. Valószínűleg elkezdem a koffeint adagolni. Aztán meglátjuk, hogy hat-e valami. Meg mennyi az idő.
Hát még 5:30, úgyhogy még nem rakom fel a lámpát. Még a mászás elején bennem volt az, hogy talán tovább megyek, de a Bánkúti emelkedőnek vagy a turistaházig az emelkedő vége az annyira meredek volt, hogy ott volt egy szakasz, ahol le is kellett szállnom és tolnom. És megmondom őszintén, hogy amikor odaértem ilyen, hát szerintem 10 óra környékén, így lezuhanyoztam, megettem egy nagy tász trapacskát, akkor így eszembe nem jutott az, hogy így tovább kéne menni. Bánkúton vagyunk, de Párkányon pecsételünk. De szép lett! Szóval ahhoz, hogy a holnap esti kompot elérjem, azért 8 óra. Mint hogy 8-kor megy, azt hiszem. És ahhoz most van 10 óra, nem nagyon tudok számolni, de a legjobb számolásom szerint 22 óra alatt kéne odaérni, és az olyan 330 kilométer. És mindenképpen benne van egy alvás, tehát hogy az hát, mondjuk alszok legalább mindennel készülődéssel együtt máshol is mondjuk 5 órát, az azt jelenti, hogy 17 óra alatt kéne letekernem 330 kilométert, az 19,4-es átlag. Nem hiszem, hogy a Mátrán bükkön keresztül, meg a Börzsönyön keresztül kijönne. Jó utat! Vigyázz magadra! Minden rendben van, nagyon éhes
éhesen keltem, vagyis nem éhesen keltem, hanem éhetettem menet közben. Lefele borzasztóan hideg volt, 9 fokra indultunk, de szerintem egy-két völgyben volt ilyen 6 is, és ott így mindent magamra vettem, úgyhogy én úgy is fáztam. És ott öltöztem, vetköztem folyamatosan, mert ahogy megjött fel a nap, úgy meg meleg volt már Pehekavádban, úgyhogy... De egyedül. Amikor addig szerintem kibírom. Na van. Sírok környékén összefutottam Bartalossal, és ott nagyjából a mátrai mászást azt így együtt csináltuk meg. Hagyjatok bőr! Ja, nincs 3 centi bőr a fenekem elmélet. Pulzus 160, pont 99-en tartom. Amikor felértünk Ékestetőre, akkor az azért egy nagyon nagy megkönnyebbülés volt, hogy funa, tudom, hogy még hosszú a nap, de azért most következik egy kis lejtő, meg ott volt már egy kicsit az, hogy a sok energiaszerettől, meg süteménytől, meg ilyen édes cucctól kezdtem meg csömörleni, és ott Mátra házán ettünk bacsekkal, ultra Bartalossal. Hiszen bacsekka ugyanaz volt a menü, egy zóna gulyásleves, meg egy kolbász, az így szerintem életet mentett. Ez a felfele, én úgy emlékeztem, hogy Szontág úr azt mondta nekem, hogy nem ott fogunk följönni, ahol tavaly lementünk. Ott jöttünk föl. Nem volt jó. Így ülni nem jó. Azon gondolkoztam, hogy ugye máshol úgy plastikáznak, hogy a seggedről ültetik a bőrt az arcodra, de nekem az arcomról kéne a seggemre. Fél 12, 3, 12. Mintha ilyen délutáni csörögnénk itt amúgy. De jó esküvőt, mert nem valami cukros. Azt el lehet ajándékozni, azt hiszem az egész pakot. Már nem fogok hozzá nyúlni. Elindulunk, és akkor aki második helyen teker a hosszú távban, egy hátsó pakja van. Pap valaki, nem? Lehet. Egy alul merev, nem tudom mivel, és nagyon nyomja. Utolért a lejtőben, úgy ment, mint az ördög, és az első 20 kiliben már ette a szeletet, és mondom, hát én ezt nem bírnám megcsinálni. Még innen mensz hazatástig. Sötét, sötétig, és akkor Szundi ugyanúgy 3-ig. Éjszakát merre tervezitek? Ahol lássak a biciklit. Amikor én elindultam, nagyjából akkor ért oda a Káder Ákos, és akkor néztem, hogy 26-os Montival, egy ilyen tényleg egy ős Montival jött. Nagyon vicces, mert tényleg nem működik a váltom, és akkor csak ezt az utolsó előtt tudom használni, amivel viszont nehéz felmenni a dombon. Hála Isten! Orvosnak elfelejtettek szólni, hogy aludjon néha.
aznap reggel volt az az érzés, hogy így semmi erőm, nem is kívántam a kaját sem, nem is éreztem azt, hogy így nagyon-nagyon tudnám folytatni azzal az intenzitással, mint amit eddig csináltam. Viszont ott, ahogy kiértünk a bánk előtti aszfaltos szakaszra, ott meg így, mintha elvágták volna, mert ott bekönyököltem, és akkor az egy ilyen nagyon jól esően tudtam menni. Hát addig a káváriás hajkabályokig egész jól éreztem magam. Azt szerintem hallottátok idáig, hogy mit gondolok arról, aki ezt belerakta a nyomba. Úgy volt, hogy a terveim szerint, hogy ma Pesten alszok, de még mennem kell tovább, mert még sokára lesz sötét. Csak még le kell mennem a Flóriára, mert ott van a Foxposzba a cuccom, mert úgy volt, hogy ott fogok aludni. Ez nagyon okos. Aztán most az egy tök nagy kerülőügy. És már megvan a terv a fejedben? Mi lesz a helyette a megoldás, vagy az majd még előtted van, ahogy kiadja? Hát az még előttem van, néz előttem szállásügyileg a foglalt szállásokon alszok. Majd ahol agyon csap az este, ott foglalok valamit. Nagyon hülye hangok jönnek belőle. És igazából más első napon elkezdte olyan 40-nél. Azóta egész jól tartja magát. De Balaton környékén azért több bringa kölcsönző van, úgyhogy remélem odaig ki hozzá. Nem is várat. Hát nem tudom, hogy a mezőny hogy fogja fel cibálni a dolgokat. Mint ti? Nagyon mosolygós vagy, én könnyen megy. Hát a CP2-n vagyunk, és hát egy elég durva hike-a-bike vezetett el idáig, de fürödtem, ittam egy fantát, vittem is egy fantát, úgyhogy ezzel felszerelkezve megyünk tovább. Remélhetőleg ma is egy ilyen 10 pár óra össze fog jönni. Fele megvan, fele hátra. Fele megvan, fele hátra. Nem meg. Nyuszika megy kifele az erdőből. Így. Na, ciao, hajrá! Sziasztok! Sziasztok, köszi minden! Víg Balázs Péter vagyok. Körülbelül 3 éve követem a Divide-ot. Tavaly előtt is már ezeken a féltáv budapesti célokon megjelentem. Nagyon tetszik. Én el vagyok nyűgözve ettől a versenyformától. Főleg azért, mert annyi önismeretem van, hogy tökéletesen alkalmatlan vagyok rá. Nekem a nagy kedvencem az Edina. Hát amit őt csinál, hát az szerintem lenyűgöző. Nem akarom szegény férfiakat megbántani, de többre tartom az Edinának a teljesítményét, mint női versenyzőnek a teljesítményét, mint a férfiakét, akitől mi majdnem, hogy ilyeneket elvárunk. Tudtam azt, hogy Baros Zsolt nagyon elő van még, de Pap az így látott terembe került gyakorlatilag, meg abba is volt. Bár mondjuk megmondom őszintén, hogy tőle is tartottam azért, mert a Komtól a 3-asig ott viszonylag erős tempót tudott menni, erősebbet, mint én. És
és én nagyon a limiten voltam akkor, tehát azt mondtam, hogy ha akkor erősebb tempót tud menni, akkor biztos, hogy sokkal erősebb, mint én. De minden esetre jó volt az, hogy tudtam azt, hogy ugye harmadikként értem oda, teljes távosok közül, és az egy ilyen tényleg felemelő érzés volt, hogy fú, akkor itt tényleg akár egy jó helyezés összejöhet. Azért, hogy kő az van, amivel letolítni. Nekivágtam a Vértesnek, ahol utolértem Bacsekot, ő pont útszélén állt, kb. Így köszöntünk egymásnak, láttam, hogy nagyon nagy baj nincsen, nem is szól, de láttam, hogy ott áldogál, és láttam azt is, hogy gyakorlatilag felértem akkor a második helyre, mert hogy Pap szintén később indult el, és ez egy elég nagy motivációt adott, hogy tudtam, hogy aznap el szeretnék menni mindenképpen Vinyéig, és megnéztem azt is, hogy mennyivel van előttem Borús, és láttam azt is, hogy hát valószínűleg ő is csak a CP2-ig fog menni, úgyhogy ez így mindenképpen gyakorlatilag azt a támpontot adta, vagy azt a biztonságérzetet adta, hogy a mai nap csak annyi a dolgom, hogy a CP3-ig, tehát Vinyéig elérjek. Nagyon-nagyon határán voltam annak, hogy lefekszek valahol, és akkor alszok egy 20 percet, mert ott volt egy ilyen 1 óra, amikor így tényleg az volt, hogy elnéztem valamerre, és akkor a kép az így utána ment, ami így lejtőzésnél, meg nagyobb sebességnél nem kifejezetten megnyugtató.
láttam azt, hogy viszont már nem sokkal van előttem Boros Zsolt sem. Tehát, hogy az így mindenképpen egy ilyen nagy plusz motivációt adott, hogy annak ellenére, hogy mennyire szenvedtem, valószínűleg más is ugyanúgy szenved, és sikerült közelítenem hozzá, és ezt ki akartam használni azzal, hogy akkor minél előbb odaérni a CP3-ra azért, hogy minél kisebb különbséggel tudjunk onnan elindulni majd. Mester Edith vagyok, itt lakok Csákberénybe, és igazából Boros Zsoltra várok, mert neki szurkolok, de természetesen a többi versenyzőnek is, de nekem ő a példaképem, és minden évben szurkolunk, vagy helyszínen, vagy csak interneten keresztül, de most ki tudtam jönni helyszínre is, úgyhogy valószínű, hogy rövid ideig eltekerek vele, aztán majd elköszönök tőle, és akkor neten követem tovább, és remélem meggyeri. Nagyon szeretném. Jó, de ahogy meg kell nyerned, mert amúgy szoros. Hát igen, de még nagyon sok van meg, tehát még aludni kell. Jó. Onnan volt egy fölfelé, ami ilyen sívó homok, ilyen 5 centi futóhomokos, kavicsos, rázós katlan, ahol volt körülbelül 50 fok szerintem. És ez nem volt jó. Benne marad. Hát az, ahogy beérkeztem a CP3-ra, az így kicsit tartottam így a Zsolttal való találkozástól, mert igazából mégiscsak ő van otthon az ultrázásban, ő ugye idén 6-szoros teljesítő lett, és én voltam a vendég, és pont ezért nem tudtam, hogy fogad, milyen lesz a találkozás, de abszolút maximálisan pozitívan csalódtam így az egészben. Kerékpározásban már elég volt. Sporttevékenység letudva. Nyom még egy 10 fekvőt, hogy lefáradj te is. Szia! Szia! Milyen volt? Hideg, meleg, rázó, poros. Nagyon meleg volt napközben. Meg nagyon hideg volt éjszaka. Igen. Hogy érzed magad? Jó, jobban, mint mondjuk délelőtt. Furcsát, ugye ezt már megszoktam, hogy ilyen hullámok vannak, tehát hol rosszabb. Hát reggel álmosabb voltam, mint most. És most kéne aludni. Most kell jó megtetni. Akkor miért egy kicsit alszol itt? Hát... Most folyamatosan azon gondolkodtam, hogy mi legyen, de most már ettem, már így nem szívesen indulnék nagyon el. Úgyhogy hát szerintem megfekszek rá, életemben először diválom ágyba. Most még el sem zuhanyoztam egy divátos. Tiszta luxus. Ja. Első nap ugye sose alszok, második nap aludtam 2 órát, meg egyszer 5 percet. A harmadikon hát olyan egyszer olyan 30-40 perc, ott visszaaludtam, 20-at akartam, aztán lett 40 belőle, vagy valami ilyesmi. Meg ilyen 5 perceket még párszor, aztán ennyi. És ma délelőtt például olyan iszonyat álmosság jött rám, vagy nagyon, most meg semmi. De már nem indulok rá azért, hogy most menjek addig, hogy nagyon álmos vagyok.
Amikor felkeltem ott a CP3-on, akkor egyből az volt az első mozdulat szerintem, hogy megnyitom a telefont, hogy Zsolt elindult már, és hogyha elindult, akkor hol van. Hát abban szinte biztos voltam, hogy ő kevesebbet alszik, mint én, ami így is történt, mert amikor én felkeltem, akkor ő már ilyen 15-17 kilométerre volt a szállástól. Veszprém előtt ott ilyen 30 km fölé nőtt a különbség gyakorlatilag, és ott azért már egy kicsit tényleg így bennem bujkált a kis ördög, hogy mi van, hogyha nem sikerül utolérni esetleg. Figyelnem kellett, hogy üldözzem, figyelnem kellett, hogy igyak megfelelően, pótoljam a sót megfelelően, és nézni, hogy mennyire közeledik. Ez így az egész azt adta, hogy itt tényleg egy ilyen mentálisan is egy nagyon megterhelő dolog volt több órán keresztül gyakorlatilag üldözni. Az egyik fordulóban így megláttam, hogy előttem van, és akkor tényleg egy ilyen óriási kő esett le a szívemről, mert egy ilyen 14 óráig gyakorlatilag az forgott a fejembe, hogy mi van, ha nem érem utol, mi van, ha eléhezek, elszomjazok, beölcsölök, meg még 1000 más kérdés. És pont ahol a nagy meredek emelkedő előtt leszállt a bringáról, és valószínűleg hallotta, hogy jövök, mert hátrafordult, és hát akkor így nevetve mondta, hogy ember, hát te normális vagy. És hát mondtam, vagy akartam mondani neki, hogy nem, de hát te se.
tényleg ez mind a ketten szerintem ilyen nagyon-nagyon saját magunk határain kívül tekertünk aznap. Én mondtam neki, hogy sosem mentem még ennyire kevés megállással, ő meg válaszolt, hogy én meg sosem ment ennyire gyorsan. Ez az első második kép. Az utolérés pillanata egy ilyen katarzis, mondjuk, hogy tényleg sikerült ezt megcsinálni. Vasváron vagyunk most, a Divide-nak a befutóján, és várjuk a férjemet, Kusz Matyit, aki elsőként fog beérni, és valószínűleg pályacsúccsal. És az az idő, amit most itt hát láttok majd ti is a videón, meg mi itt átélünk, mint a Matyi fut, meg a Zsolti fut, ez az eddigi leggyorsabb idő. Nem objektívan összehasonlítható a korábbi évekkel, mert minden évben van egy kicsi változtatás az útvonalon különböző okokból, de az így elég markáns különbség az a mostani 4 nap, 10-valahány óra, majd meglátjuk, hogy mi lesz a vége, azokhoz az időkhöz képest, amit eddig teljesítettek így a leggyorsabbak. A Matyinak az nagyon nagy előnye pluszban, hogy brutálisan erős fejben. Szerintem az egyik legerősebb versenyző fejben, akit ismerek. Ez nagyon szép munka volt, gratulálok. Az első ember egy ilyen díjjal. Gratulálom. Nagyon köszönöm. Kis pecsételőfizetelet elkérhetem? Itt az utolsó részeken volt még egy-két Fájtalan? sár. Hát valami? Pia. Remélem működni fog. Az első ember, akinek megvan a Nem ismertem meg a hangom. összes pecse. Gratulálok. Nagyon-nagyon szép volt. Gratulálok. Köszönöm. Hú, ez a mai nap. Gratulálok, Öcskös. Cső. Nem ízva, te is kijöttél? Kiállt. Reggel elkísérsz futni? Persze. Csak valami ízék, nem tudom, valaki ilyen szőnyegen vigyen. Repülő szőnyegen? Matyi sör? Mindenképp. Pörkölt makedlivel. Kérsz egyet? Ez egy igen. Sejtetted, hogy jövök?
a Divide ez egy olyan élmény marad, ami független az eredménytől, meg hogy milyen helyen értem be, egy olyan bringás sportélmény, amit szerintem sehol máshol nem lehet megszerezni. Vagy legalábbis én az elmúlt 20-25 évben, mióta bringázom, meg sem sikerült közelíteni. Az egyik srác így ült mellettem a padon, és nézte így a bringázó gyerekeket, és akkor így azt mondta, hogy hát mennyire jó volt gyereknek lenni, mert hogy ők is csak bringáznak, és nézzünk rájuk. Nem nekem mondta, hanem így a többi haverjának, és így belegondoltam, hogy tényleg jó ezt csinálni. És jó az, hogy felnőttként is tud ennyi időt szánni az ember a hobbiára. És ez szerintem így mindenkinek cél lehet, hogy azt, amit igazán szeret, arra így szálljon időt, és tudja megélni, és tudja csinálni, és talán ez a legfontosabb, hogy merjünk élni.